Tisztelt miniszterhelyettes úr! Az egészségügyi szolgálati jogviszonyról szóló 2020. évi 100. törvény értelmében az egészségügyi szolgáltató vezetője gyógyító megelőző tevékenységet nem folytathat. Az elmúlt években ugyanakkor a tilalom fel volt függesztve a járóbeteg szakellátást nyújtó egészségügyi szolgáltatók esetében. Ugye 2021-ben az országgyűlés olyan módosítást fogadott el, hogy ezt a szabályt 2023. március 1-ig nem kell alkalmazni, ez a határidő azonban 2 nap múlva lejár, 2 nap múlva különféle járóbeteg szakrendelők vezetői nem gyógyíthatják a betegeket. Joggal merül fel a kérdés, hogy ennek mi értelme van. Ezek a vezetők azért lettek kiválasztva, gyakran sok évtizedes pályát tudva a hátuk mögött, mert rendkívül magas elméleti és gyakorlati tudással rendelkeznek. Biztos vagyok benne, hogy a többségük szívesen gyógyít, és a jövőben is folytatná ezt a tevékenységet. Igen, nagy felelőtlenség lenne, ha csak úgy hagynánk, hogy ezek a szakemberek ne gyógyíthassanak szerdától. A járóbeteg szakrendelők igazgatása persze kétségtelen tény, hogy nagy felelősséggel jár, de ismerünk olyan orvosokat, akik egész városokat vezetnek el polgármesterként, és mellette még gyógyítani is van idejük. Nem gondolom, hogy a települések vezetése kisebb dolog lenne, akkor mire fel a korlátozás? Miért nem gyógyíthatnak március 1 után a járóbeteg szakellátást nyújtó egészségügyi szolgáltatók vezetői? Várom megtisztelő válaszát, miniszterhelyettes úr. Köszönöm szépen, képviselőasszony. A válasz Létvári Bence miniszterhelyettes úr fogja megadni, parancsolja. Köszönöm szépen a szót, elnök úr, tisztelt képviselőasszony, tisztelt ház. Mondom, voltak a járvány alatt átmeneti szabályok, amelyek a vezetők számára is a mindennapi munkában való közreműködést is lehetővé tették, ugyanakkor visszaállt a régi rend, hiszen nagyon fontos egy rendelőnek a minél pontosabb irányítása, egy kórháznak a minél pontosabb irányítása. Nyilvánvalóan is tudja, hogy sok esetben sok száz kollégának a munkáját kell nap mint nap vezetni, és nyilván abban az esetben, hogy valaki emellett valamilyen más tevékenységet rendszeresen végez a kórházon belül, akkor erre nyilván kevésbé tud odafigyelni. Az a fontos, hogy egy vezető minél jobban szervezze meg a kórháznak, a rendelőnek a működését, hiszen hogyha több időt, több figyelmet tud arra fordítani, hogy a kollégáinak megszervezze a rendelését, akkor azzal sokkal több időt nyerünk, sokkal több betegség esetén tudunk segítséget nyújtani az embereknek, mintha még ő is naponta fél órát, két órát kikanyarítana a saját munkaidéből. Ezért indultunk el abba az irányba, hogy a vezető valóban vezető legyen. Az egy teljes embert igénylő feladat, egy kórházat irányítani, egy nagyobb rendelőt irányítani. Azért az nem is napi 8 órás munka, az sokkal nagyobb felelősséget jelent. Nyilván, aki orvosigazgatóként tevékenykedik, az elláthat ilyen tevékenységet, viszont aki az első számú vezető a kórháznak, amely adott esetben, sok esetben úgy fordul, hogy nem is orvos a kórháznak a főigazgatója, nem két ilyen kórház volt és van Magyarországon. Abban az esetben aztán nyilván ez fel sem merül ez a kérdés, de az lényeg, hogy egy teljes embert kíván. És az lenne a legjobb, hogyha aki az első számú vezető, az a kórház legoptimálisabb működésével, a rendelés megszervezésével, a toborzással, a kollégáknak a felvételével, fejlesztési ügyekkel, betegutak szervezésével a kórházon belül, egyes területeknek a fejlesztésével foglalkozna, műszerbeszerzésekkel, az épületfelújításával, és ez elvisz. Nem, hogy egy egész embert, hanem annál jóval többet. Ezért döntött a kormányzat ezen munkamegosztás mellett, hogy vannak a gyógyító tevékenységet végzők, és a kórház igazgatását irányítók. Köszönöm szépen!